Back to School Haul. Nos, elhoztam nektek a várva Back to School Haul videót, és ma vásároltunk egy kicsit, bevallom, nem mindent vettünk még meg, mert füzeteket például még nem vettünk meg. Nem találtunk olyat, ami tetszene, de azért vettünk sima füzeteket, hogyha kéne esetleg tényleg, és az utolsó pillanatban kéne szaladgálnunk. De most így megmutattam, hogy például a toltartómban miket fogok belerakni. Hát igen, ez a táskám, hát tavaly is ez volt, ez a Puma, és nagyon szeretem. Én általában ide szoktam belerakni a kilépőmet, meg kulcsomat, ilyeneket. Toltartóm. Nos, igen, már van benne egy pár dolog, de hát tele van firkálva. Igazából a barátnőimmel nevüket ráírtuk, meg ilyeneket, de ezt nem szeretném megmutatni, szóval várjatok. Megmutatom, hogy ide ebbe a 6 kis részbe mit fogok rakni, milyen tollakat, meg ceruzákat. Először is vettünk egy ilyen nagyon cuki kapibarás tollat, igazából ugyanilyen nem van már, amit egyszer egy live-omban is láthattatok, de vettünk még egyet, ez benne lesz, tuti. Vettünk egy körzőt, jó, igen, rajta van az ára, most nem szedtem le, de ezt majd a rajzdobozomban fogom tartani szerintem. Jó, igen, az előzővel nem tudom, mi történt. Lejtettem, szerintem is kitört a hegye, meg el is tört, szóval nem baj. Aztán vettünk egy ilyen hegyezőt, mert miért ne? Igazából van, de ez a táskámban lesz, szerintem. Vettünk egy ilyen kék hibajavítót. Ja. Vettünk 2 radírt, ami nagyon cuki, imádom őket, tényleg egy ilyen szőlőset. Ez nagyon cute. Jaj, az ujjamat ne nézzétek, megégettem. És aztán arancsosat. Nagyon cuki. Igen, amúgy tanszerdistát nem kaptunk, konkrétan a tanárunk 2 füzetről beszélt és írta ki, hogy mi kell, de mi a boltban megkérdeztük, hogy mi kell egy 7-esnek, szóval igen. Vettünk egy tűfélcet, mert ez mindig szokott kelleni, főleg rajzra. Aztán egy alkoholos félcet, ami itt vastag, itt pedig vékony, szóval ez nagyon hasznos. Vettünk egy ilyen, hát igazából ez egy, nem tudom mi a neve, ceruza, de tudjátok, ezt ki lehet így szedni, így, és akkor itt bedugod, basszus, ezt beletöröm mindjárt, és ja, így van, nagyon cuki, szíves. Aztán vettünk egy ilyen kék, lila radír, ceruzát. Itt a radír rajta, nem tudom, félre beszélek, de ez egy lila ceruza, minek a végén van egy radír. Vettünk 4 ilyen tollat, ez a 2 kék, ugye? Ezt írni vettük, ezt a 2 pedig javításhoz, szóval vagy házi javításhoz, vagy bármihez. Vettünk 3 sima ceruzát, még egy ilyen tollat, sima kék, megvettünk egy ilyen lila tollat, ami amúgy nagyon szép, csillog, és ez ilyen puha, szóval ez így könnyen tudsz vele írni, nem fáj tőle az ujjad. Vettünk egy ragasztót, vettünk ceruzákat is, csak azt beleraktam egy ilyen kis másik toltartomba, amit már fölraktam és beleraktam a rajzdobozomban, és ez most nincs itt, szóval sajnálom, azt nem tudom megmutatni, de gondolom tudjátok, hogy néz ki egy színes ceruza. Aztán a filc tollak még jók voltak a tavalyit, már igazából csak fekete fogyott ki, de a többi mind jó volt, ezért az ugyanaz maradt benne. Viszont vettünk még, ami a rajzdobozomban van szintén,
Na igen, akkor most gyorsan a toltarcot bepakoljuk szépen. Elsősorban a ceruzákat és a tollakat fogjuk belerakni. Most itt sikeresen beleraktam ide a tollakat és a ceruzákat, meg a tőpércet és a vastag pércet, viszont a többi már ugye nem fért bele, mert itt is végig filctól van. De még ugye itt van egy egész hely. Szóval, ja. Ide fogom majd belerakni a ragasztót. Igen, hát nem tudom, most az egyik radírt fogom csak vinni, azt addig is kibontom. Itt van, nagyon cuki tényleg. Ilyen kis szőlős. Nagyon jó. Ja, és amúgy most vettem észre, most jött eszembe, hogy itt, ahol vannak a nevek, és nem fogom mutatni, itt van egy cipzár. Szóval itt benne van a tavalyi olló, és a tavalyi vonalzóm. Szóval még ide is tudok rakni tollakat, meg ami nem fért bele. Tehát szerintem ezt a zöld és a piros tollat is belerakom. És a radírt azt... már vissza. De várjatok. Szóval a radírt szerintem ide fogom rakni, mert igen. Ide bele. Ide már nem kell semmi. Igen, és a hibajavítót is még belerakom. Amúgy nem a szobámban vagyok, szóval sorry. Hát, nagyon cuki. Ezt is belerakom ide. Nem szeretem, úgyhogy túl dogi a toltartóm, és aki van tömve, ezért nem szeretek bele sok mindent pakolni, mert még hogyha kell mondjuk alkápoló, vagy ilyenek, jobb tudom, nem toltartóba való, de... Na, a hegyezőt, azt, mint mondtam, táskámba fogom szerintem, vagy a rajzolózomban rakni, mert nem... Szóval, hogy beleraknám, nem férne el. Szóval igen, jöjjenek akkor a toltartót egyelőre. Megcsináltuk. Igen. Jej, sikeresen kész a toltartó. Kövi. Zsírkréta. Ebből 2 vettünk. Egyiket már beleraktam a rajzdobozomba, csak gondoltam, a másikat meg megmutatom, miért raktam bele őt is. Aztán tempera. A tavaly igazából egyrészt, hogy kifogyott, másrészt meg teljesen beleömlött a rajzdobozomba, de már megcsináltuk és tiszta. Tavalyról egy csomó ecset maradt meg, amit nem használtam, mert amúgy sokat vittem, szóval most csak egy ilyen 3 darabosat vettünk. I don't know, hogy ezt miért vettük meg egy ekkora, konkrétan ekkora színes lapot, nem tudom, ezt miért vettük meg, ezt észre se vettem, hogy ezt beleraktuk, de amúgy azt hiszem van még színes lapom, mert azt nem használtam. Jó, most találtam meg, hogy ilyet is vettünk, szóval igen. Csomó rajzlapom is maradt, nem tudom azt, hogy csináltam, pedig egy csomót odaadtam másoknak, akiknek ugye nem volt, de azért még vettünk 2 ilyet, ha kéne. Vettünk ilyen füzetre ilyen ragacsokat, amire a nevemet fogom ráírni. Azért ilyen simát vettünk, mert hát a többi nagyon nem volt szép és gyerekes volt, szóval gondoltam, jó, ez az sima. Vettünk egy ilyen virágos üzenőfüzetet, és hát igazából már nem nagyon sok minden van itt sima füzeteken kívül, mert még, mint mondtam, nem teljesen vásároltunk be, mert még fogunk venni füzeteket igazából, de azért még mutatok 1-2 dolgot. Ez egy ilyen írólap, nem tudom miért igazából. Van itthon egy
csomó óra rendem, szóval most csak egy ilyen kicsit vettünk, hogy ezt a tolltartómba bele tudjam rakni. Itthonra meg van egy csomó. Nagyon szuper, ezt amúgy konkrétan dísznek vettük meg, mert nem ezeket fogom használni, mert veszünk normál díszes füzeteket, szóval igen, gyönyörű, nem? Nos, hát igen, egyenlőre ennyi, és mint mondtam, most már ilyenfajta videók lesznek, amikben benne leszek én, például vlogok, 24 órás challenge-ek, tésztesztek, story time-ok, mindenféle ilyesmi videók lesznek, mint ez a Back to School haul videó, és hát nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, és írjatok meg kommentben, hogy nektek már megvan-e minden a suliban. Puszi, sziasztok!